szülők, diákjaink, tisztelt vendégeink! Tisztelettel köszöntök mindenkit itt az erdőben, hivatásunk mindennapos helyszínén, a természet templomában. Talán megbocsátják azt a sarat, amit itt a földjövetel során el kellett szenvedni, de a sár letörölhető. Ez a búcsúzás, ez az ünnepség azonban ebben a csodálatos környezetben kitörölhetetlen emlék marad. Nekünk pedagógusoknak évente ismétlődő, szomorúsággal vegyes, de örömteli érzés tanítványainktól történő elválás. Az éveken át tartó közös munka, a sok közös élmény végén szeretettel nézhetünk végig az élet kihívásai előtt álló fiataljainkon. Ünnepnap a mai, az elvégzett munka feletti örömnapja, végzős diákjaink búcsúztatása. Kedves szülők! Tanulóink búcsúszavai után én először önöktől szeretnék most búcsút venni. Megköszönöm a bizalmat, amikor 6 évvel ezelőtt ránk bízták a legdrágább kincsüket, az akkor még honvággyal küszködő, megilletődött kisgyermekeket. A közös féltés, az aggódás, az öröm és a munka eredménye, hogy most büszkén nézhetünk időközben felnőtté vált fiataljainkra. Remélem, önök is úgy érzik, hogy nem pazarolták el a bizalmat, amikor iskolán követelményeit és jó értelemben vett hagyományos emberi értékeit választották. A mi feladatunk megfelelni a szülői és a szakmai elvárásoknak, olyan tanulók kibocsátása, akik képesek megbirkózni a rájuk váró kihívásokkal. Ez a feladat a szülői ház támogatása nélkül sokkal nehezebben lett volna elérhető. Köszönöm, hogy megértették és támogatták törekvéseinket, amelynek célja a szakmaszerető, tisztességes munkát végző, emberhez méltó életet igénylő fiatalok nevelése. Nagyra értékelek minden olyan együttműködést, amely az említett céljainkat segítette az önök részéről. Kedves végzős diákok! Az élet kapuja elé értetek, amelyen most átlépve eddigi életetek egyik legszebb, legmeghatározóbb szakaszát hagyjátok magatok mögött. Ady Endrét idézem. Nagyon szép kis társaság volt. Egyik léhább, mint a másik. Átgondolok minden órát, a keserű búcsúzásig. Igen, ha átgondoljuk, az iskolai évek során volt itt léhaságtól a komoly munkáig sok minden élmény. Tudom, sokszor rögös volt az idáig vezető út, birkózott egymással az iskolai követelmény kötöttsége, az ifjúi hév szabadságvágyával. Így ír erről Vörös Sándor. Aki tegnap voltál, ma már nem te vagy. Aki holnap lész, ma még nem te vagy. Pár év múlva legtöbben igazat adtok nekünk, mert igazán nemes lelket csak követelmények állításával lehet nevelni. Hazug ideológia az, amely a liberalizmus nevében parttalan szabadságot hirdet. A belső tartás, az önfegyelem kialakulása, az erkölcsi értékek elfogadása a legfontosabb, amely megóv attól, hogy olyan útra tévedjetek, amely az elkallódáshoz vezet. A tudás, a szakmai felkészültség felértékelődik. A mai gazdasági és társadalmi hullámvölgy után holnap jobb időknek kell következnie. Nincs vége tehát a tanulásnak, az itt megszerzett tudás csak induló alap, amelyet folyamatosan bővítenetek kell. Ezt tanácsolom érettségire készülő végzős tanulóinkat elkísérő maturáló fiataloknak is. Búcsúzom azoktól, akik nem nálunk folytatják a tanulmányaikat, és sok sikert kívánok az első megmérettetés előtt állóknak. Remélem, a szakképzés évei még sok élményt tartogatnak számotokra iskolánk falai között. Helytállásra, becsületes munkára bíztatlak benneteket. A biztos jövőt a tisztességes munka és a szorgalom jelenti. Erre lehet majd családot alapítani, jövőt tervezni, boldogságban élni,
és embernek maradni. Befejezésül Váci Mihály szavait idézem. Most valóság lesz minden édes remény, sok álmunk, mely ott él a szív rejtekén. Az élet, a munka tárt karokkal vár, és hogy szép lesz-e, csupán rajtunk áll. Most búcsúzok tőletek, de tudjátok és érezzétek, iskolátok ajtaja mindig nyitva van a visszatérők előtt. Kívánok sikereket, éljetek boldog életet a viszontlátásra!